Uram, nem maga az ember, akit körözünk. Hé, álljon meg! Álljon meg! Álljon meg! Uram! Hé, körözött! 12-es küldi a járőrnek. Van egy ember, aki menekül. Bérgyilkos. Álljon meg! Álljon meg! Hé, álljon meg! Hé! Álljon meg! Nem, be fogom jelenteni a központnak. 22-es járőr jelenti, elvesztettük a körözöttet. SWAT csapatot kérünk a megkeresésére. Hát szinte veszek valami jó fegyvert, mert úgy szinte körözünk. Maga szeretne fegyvert vásárolni? Nem. Van egy ilyen Heckler&Co. Jó magának? Nem. Akkor revolver? Ez tökéletes lesz. Biztos? Igen. Rendben. Mennyibe fáj? Egy pillangó késére elcserélni? Aha. Köszönöm szépen. Viszontlátásra. Álljon meg maga a körözött, tek! Álljon meg, be van szorítva. Tegye fel a kezeit. Forduljon meg lassan. Még magasabbra a kezeket. Jó, tegye lassan a fegyvert a földre. Felénk fordítsa, meglőjük. Jó, fel a kezeket. Forduljon fejjel a falnak. Adja a kezét. Kérem szépen, jön kifele.